Igen, megvan. És milyen színű? Fehér, ott van a képen. Hát inkább a szürkére hasonlít. Nem, ez fehér. De ha maga úgy látja, akkor legyen szürke. Ok, hány boxer fér bele? Csak mert elég sokat használok, 30 literes. És az hány boxer? Nem tudom, még nem tettem teli boxerrel. Bele tudnál tenni 40 darab boxert a kedvemért? Ez most csak vicc, ugye? Nem engem komolyan érdekel. Hát jó. Na beleraktam mind a 42-t, ami itthon van. Meg fér bele, de nekem csak ennyi van. Panába laksz, igen, de ez miért érdekel? Menj át a szomszédhoz, és kér tőle. Na tudod, kit nézze hülyének? Na most akkor érdekel, vagy nem? Igen, érdekel.